Hát sziasztok! Elérkezett a várva-várt pillanat, legalábbis számomra. Megérett a sörike, elvileg, legalábbis remélem. Lehoztam a refraktométert, azt említettem a sörfőzős videóban, hogy az otthon maradt Pesten. Úgyhogy majd ezt most pótoljuk. Sajnos kellett volna közben is méregetni, de majd most utólag. Ilyenkor is le kell, ha minden igaz, 5,5 Brix környékén kell, hogy mérjek vele. Ugye én refraktométert használok, nem fokolót, más a matek, más a számítás egy kicsit. Elvileg mondjuk fokoló talán könnyebb, de már a számításban, de az említett oldalon, ugye, amiben is linkeltem a Growfather-ön, majd azt is bevágom, vagy megpróbálok képernyőfelvételt készíteni, hogy miről is beszélek, hogy működik a kalkulátor, a fokoláshoz, cukrozáshoz, mert én palackonként fogom cukrozni, nem a sörlébe keverek, ezzel is redukálom kicsit a fertőzés, oxidáció, stb. A lehetséges előfordulását. Nem jönnek a számra a szavak. Amit hát nem furáltam, végül is nyilván érthető okokból sörfőzős videót azért lehet találni neten. Nem mondom, hogy bőven, de találsz. Viszont takarítósat, marha keveset. Nyilván a kutyát se érdekli, de sajnos a palackozásnak ez is része, sőt a legfontosabb része, mert ha csóvás üvegbe palackozol, akkor plusz erjedés indulhat még a palackba, elfertőződik, és nehogy Isten, igen, gránát fel is robbanhat a szószoros értelmében. Úgyhogy általában azért nem a ágy mellé tesszük, stb., ahol alszol, meg mit tudom én. Úgyhogy ő is még egy jó hetet, azt hiszem egy hétig szoktam szintén hát ilyen jó szobahőmérsékleten tartani, körülbelül majdnem, ahogy leerjedt egy picit, nyilván a vége az magasabban erjedt le, mint egy szobahőmérséklet, az utolsó erjedési hőfok. Úgyhogy ez majd itt a szobában, most pont nem látom, hogy mennyire van a klíma, 22-3 fok van, ezen itt pihikézik egy hetet, utána megy a hűtőbe, onnantól meg ott pihen elfogyásig, úgyhogy elsősorban ugye azért porosak, mert rég volt használva, ennek a elöblítését, kicsit eltakarítását, ebbe is lesznek olyanok, amiket valaki így csinál, valaki úgy csinál, szintén a fertőtlenítővel ugye kifújjuk, én ki fogom öblíteni, valaki nem öblíti ki. Öblítésről még annyit, ezt a múltkor is ugye említettem, hogy valaki nem mossa ki, valaki igen, én kimosom, mert rá van írva, igaz, in English, de ha tudsz angolul azért kivehető, vagyis érthető, hogy használat után langyos vízzel 1 percig végzi a dolgát a cuccon, utána langyos vízzel mosd el, vagyis öblítsd el. Most a miértbe nem menjünk bele, nyilván ez egy fertőtlenítő, de valamilyen szinten marószer, annak ellenére, hogy a kezünket is ezzel fertőtlenítjük sörfőzés, meg főleg ugye majd palackozás közben. Azt nem tudom, hogy mennyire fog látszani. Jaj, mindjárt. Legjobb emlékeim szerint ez nem zoomol oda? Na, az a maró hatásnak a piktogramja. Ott ugye a kémcső, illetve egy alatta, mellette egy kéz. És oké, befújom a kezem, azt nem marja meg, de majd lehet beteszek egy képet arról is, hogy letettem ez fa, ez igazi fa, ez nem laminált, stb. A konyhapult, meg nem műanyag, és bárra elszínezte. Tehát egy szép narancssárga volt, a kezelő olajat, vagy nem tudom, valami reakcióba lépett vele, úgyhogy nagyon örültem neki, úgyhogy most is itt a fémtálcára teszem inkább.
Inkább is most kezdem. Még véletlenül sem nyúljak hozzá, mert ilyen szépen kinarancságázta a pultot, úgyhogy de mar. Úgyhogy inkább előbbítjük. Megkockáztatjuk, hogy amiatt lesz fertőzés, de eddig nem volt, reméljük most se lesz. De nem szeretném újra csinálni az egész berendezést, mert a fertőtlenítővel összekentem, úgyhogy az üvegeknek a gyors elmosását mutatom meg, vagyis csak egy részletét, mert nyilván itt van 2 rekesz üveg, az 40 darab, egy ilyen 21 literes becshez általában annyival készülök, 40 még sose lett, 39 üveg volt eddig a rekord. Ez elvileg valahol normális, tehát nem jön ki a pontos literszám, ugye sőt, hát ennek is lesz ugye szmötyi az alján, meg a videóban ugye el is csesztem, úgyhogy már beleengedtem a ganét, de mindegy, ezt a kevés, vagy hogy mondjam, kevesebb kihozatalt, ezt elfogadjuk, vagy legalábbis kénytelenek vagyunk. No de, üvegmosás, mutatom inkább mik vannak. Tehát van egy, folyjon ki, annyira. Van egy ilyen csapra tehető, vagyis nem csapra, csapba, a perlátor helyére tudsz venni részből egy ilyen gyors csatlakozó kis fütyi, ugye ilyen kerti csati, ez a mezei, és arra ezt rá lehet tenni, és akkor ez ilyen üvegmosó, ugye fölfele spricceli bele a vizet az üvegbe, ezzel öblítünk. Van még egy ilyen szintén hasonló elven, csak ez nyilván nem olyan erősen. Ez a elmosás után a fertőtlenítőszert, ezzel pumpáljuk bele az üvegbe, majd jön ide a inverse karácsonyfára kicsit kicsöpögni, majd utána fertőtlenítőszertől megint ezzel öblítjük el. De az elmosás ugye üveget belül, hát valaki így, valaki úgy, láttam olyat, valaki telenyom egy üveg, mondjuk pont nem sörfőzős videóba, mosogatószerre, és akkor ugye egy ilyen spritznivel, vagy hogy mondjam, egy ilyennel, és akkor fú, átmosta a pörkölt szartól, vagy ilyen, Isten tudja mi volt benne. De hát én ebben nem hiszek annyira. Úgyhogy üveg plusz a lényeg. Ez azért kiganézza rendesen, úgyhogy ez jön. No, annyit előre haladtam, hogy a üvegeket elöblítettem kívül, belül, stb. Visszaraktam ide a dobozba, mert azért hiába 4 méteresek volt a hely, mégsem véges. Úgyhogy meg azért kell némi komissiós, meg monotonitásos gyári feeling ezzel kapcsolatban. Mármint folyamat. Ide kirakosgatom. Elvileg mindegyikben nyomok egy löket mosogatószert, ebben már raktam. Megtört. Vagyis csak egy kevés víz. Furó. Nézzük, mennyire passzom szét vele itt az egészet. Próbálom mutatni is. Annyira nem habzik mondjuk, ami nem tudom mennyi baj. Nekem mondjuk annyira nem, már könnyebb lesz majd előbbíteni, de
Ilyenkor kipakolom. Az előzőnek nem volt ilyen fütyi az elején, ez könnyebb volt belenyúlni. Nyilván látszani nem fog, de idas alá majd rakni. Fasza. Megérte új kefét venni. Hát akkor ezt még igen, csak pár üveggel. Végeztem a nem elmosással, a fúrós átkeféléssel. Még benne van a mosogatószer. Még közben kiderült, azért nem habzik, mert ez ilyen homemade, és ami volt eddig, meg használtunk otthon, ilyen Zulik, stb. És társai, azokban elvileg ilyen habzást rásegítő akármi kemikáliák vannak. Most ebben nincs, úgyhogy ezért nem habzik, ami ez esetben jó, mert otthon ezt ugye kövön csináltam, és hát habzott, mint a veszedelem, úgyhogy ott folyt ki belőle, és össze is kente bőven a földet. Itt meg ezt nem akartam, mert hajópadló van, és ne kenjen vele össze, meg ugye az is fa, de nem habzott, úgyhogy nem kentem vele össze, úgyhogy a végét már a rekeszekben mostam el. De azért így vából ezt a szart tartani az elég megviselő volt, úgyhogy végeztem. Most majd a elővítése, illetve átmosása jön, már ide készítettem a fertőtlenítős ötyit, úgyhogy üveg előblít, fertőtlenít, ide rak kicsöpögni, majd utána megint el kell öblíteni ugye a kicsöpögést követően, és végül is mehet bele majd utána a sör. No de akkor először mondjuk a csatot ki kellett volna, hogy nyissam, hogy meleg víz jöjjön. Már azért kell meleg vízzel dolgoznunk. Remélem nem posszal le. Ilyenkor azért még átrázzuk. Nyilván le lehet ellenőrizni, mondjuk a fény felé, ilyenkor csöpög a melledre, pólódra, ruhádra, majd megszárad. Elvileg jó. Hát fertőtlenítek. Jó habosan. Hadd csepegjen. Azt kihagytam, hogy ezt is átszoktam általában spricnivel, fertőtlenítővel befújni. Most kimaradt, remélem nem lesz gond. Ezt meg pont nem ráztam át. Annyira jó, hogy nem habzik, mert otthon Pesten ez sokkal nehezebb folyamat. Reméljük nem ez lesz a veszte a bulinak, és fertőződik el, de eddig jól takarított ez a szél,
Szerintem most is jó dolgot végzett. Ezt cseráztam el. Azért ez a köpködő is igencsak megsegíti a munkát. Megéri. Lehet majd belinkelem, mert úgy szokás, mindent belinkelnek, akkor én is belinkelem. A csövő az mondjuk elég szar, azt érdemes kicserélni. Még én sem tettem meg, mert mindenhol néznek ám, mint hal a szatyorba, amikor ilyen szilikoncsövet keresek, ugye ilyen élelmiszeripari, tehát nem egy ilyen kertislagot akarok rárakni. De hogy lágyabb legyen, mert ezt nem tudom megállítani, mert nem mondom, hogy milyen merev. Na hát ez megy végig ilyenkor. Na, előkészültem pár plusz dolog a dolgokkal. A üvegek elmosásra kerültek, elöblítésre, stb. Pótolva, mert utána észrevettem, hogy legalább egy tucattal csak kiöntöttem, fertőtlenítés, de a mosószertől nem öblítettem el, de mivel úgyis kétszer legalább átöblítem, ezért csak nem lesz baj. Nem hiszem. Úgyhogy kupakok, azt általában előre kiszámolom. Most én 36-ot raktam bele, azt hiszem. Ez szintén fertőtlenítős víz. Azért rakok bele annyit, mert ezek ilyen, mit tudom én milyen, most meg nem mondom a nevét, milyen lezárós kupakok, de hogyha nedvesség éri, akkor utána már a rendeltetésszerű felhasználását leszámítva később nem használhatod fel, tehát ha most itt van 36 és csak 35 üveggel lesz, akkor a 36. az kuka, tehát az inkább közben belerakok egyet, kettőt, hármat, amennyi kell, és akkor win-win. Ide van készítve már a karos kupakoló, a sörike. Itt ezt nem mutattam meg az előbb, van hozzá egy, ezt majd úgyis lesz egy közelebbi felvétel az üvegezésről, majd jobban látni. Ez a palackozó szifon, nem is tudom mi a hivatalos latin neve. Úgyhogy ennek az a szerepe, alján van egy fütyi, egy szelep, ugye ráhúzod az üveget, ez leér az aljáig, a fütyit benyomja, és elkezdi a sört úgymond alulról beleengedni nulla csobogással az üvegbe, tehát nem egy golyós csap, amit kinyitsz, és akkor vele zúdul az egész, hanem szépen beleengedi tulajdonképpen az üvegbe, úgyhogy ez egy jó cucc. Nyilván ilyen kis tálka, stb. Az alá van téve, mert azért fog csöpögni. Refraktométer, jobb később, mint soha. Úgyhogy ez is ide van készítve, majd ebből is megpróbálok. Telefonnal már egyszer sikerült, mondjuk az csak fénykép volt, de vagy videót, vagy fényképet, de berakok. Már a mért eredményről. Úgyhogy üvegek tiszták. Most kicsapoljuk először a szmötyét, úgyhogy ezt most megint behettem le, mert azt elfelejtettem, hogy ne ebbe legyen, mint ahogy a sörfőzősbe is ugye ezt benéztem. A szmötyi sörikét leengedjük, abból lesz majd a mérés.
Mondjuk nem árt ilyenkor levegőt adni a enyésztőnek. Óvatosan belekukkantunk, vagy nem, ilyenkor jobb inkább nem, hogyha nem megy, most itt félkézzel nem erőltetem. Mint a teljes kávé. Érdemes addig, amíg tisztát nem kapunk, legalábbis látjuk. Ez majd itt mindjárt leülepszik, és majd akkor elmérek. Ezt meg visszarakom. Palackozásnál az érdemes a fertőtlenítével a kezünket. Igyekszem nem a bútóra fúrni, de látom, nem tudom miért, de csöpög. Úgyhogy akkor jöjjön a palackozás, aztán a cukrozás, azt már mutatom, hogy is grammérleggel, ez belőled először másodszor, harmadszor nagyjából van egy ilyen kis mérőkanál. Nyilván nem annyi fér bele cukorból, mint amennyi rá van írva, de azt be tudod lőni szemre, és akkor mehet kis töltsér segítségével, ami mondjuk dumsztok sincs, hogy van-e. Meglátjuk. Na itt van még a webes felület, amit ígértem. Itt meg is van nyitva a recept, el tudod tárolni, elmenteni a receptjeidet, és itt le van írva kompletten, körülbelül ugyanaz, amit a offline-os srácok mellékelnek is a rendelt csomag mellé A4-es papíron, de itt nekünk igazából, ami most lényeg, ugye a segédeszközök, itt is meg van adva ugye a recepthez szükséges, ez a sörhöz, a szénsavasításhoz a mellékelt érték. Mi most nem fajsúlyt nézünk, azt majd utána. Szénsavasításnak ki tudod itt is választani, melyik típusú sört, viszont itt van ugye ez a tartomány. Én őszintén szóval nem tudom személy szerint, hogy miért van ekkora átfed. Tehát ez nagy tartomány, és hogyha még az alját nézem, a 2.8-al számolok, akkor is ugye itt kiadja a matekot, beírod a becsnek a mennyiségét, 21 liter, mert nem tudod előre, hogy mennyit fogsz palackozni, azt mennyit, stb. Tehát készülsz a 21 literre, 20 literre, kiadja, hogy 160 g cukor szükséges ugye a 21 literes becshez, ami üvegenként azt ugye elosztott 2-vel, mármint a 160-at elosztott 21-jel, majd azt elosztod még 2-vel, akkor megkapod, hogy 3,8 g kellene elvileg üvegenként, de én nem teszek bele annyit, hiába az alsó keppel számoltam. Én így tapasztaltam ki. Ha esetleg valaki okosabb, jobb matekból, stb. Jobban érti, azt kérem oktasson ki, írjon kommentet vagy valamit, hogy működik pontosabban ez a matek, de szerintem ez egy nagy tartomány. 3,8 g-ot ad, mondom, az szerintem sok. Általában ez a 3 fél, ami úgy viszonylag sok sörnél egy ilyen arany középút, már 3,5 g palackonként cukor. Úgyhogy ezt így szoktam meg, ezt úgymond nem csak én találtam ki, hanem ebbe kértem segítséget, ott is ezt az ötletet kaptam, és működik. Tehát itt érdemes inkább az aljával számolni, túlcukrozod, akkor szétdurranhat, kifuthat, stb. Tehát inkább ígyuk meg, és egy kicsit kevésbé lesz szénsavas, úgyhogy amondó vagyok. Tovább a segédeszközöknél, itt ami fontos még, ugye nekünk refraktométer, már ha refraktométeret van, itt be tudod állítani a kezdeti fajsúlyt, amit ugye ezt kívánja, vagyis ezt írta a recept. A mért értékünk az 5,5, már ez volt a Brix, amit ugye a refraktométer mutatott, csak én nem tudtam megmutatni a kamerába. Akkor kiadja az 1007-es, vagyis 1.007-es értéket, holott nekünk mondjuk a recept szerint a 004-es kéne Final Gravity-re, de ennyi. Nekem ez általában így sikerül, soha nem volt 004, úgyhogy bőven meg lehet inni, nem okozott még problémát. Nyilván egy javasolt érték, tehát e fölött úgy nem érdemes elvenni, mert akkor az üvegben folytatódik tovább az érés, és megint csak robbanásveszélyes,
úgyhogy azért, de legyen hozzá közel, maradjunk annyiba. Úgyhogy szerintem 1010-zel is talán vettem már, de lehet, hogy akkor még hagytam neki egy napot, nem merem megkockáztatni, de, de ez erre jó, tehát itt segít neked ebben kiszámolni, úgyhogy sok minden van az oldalon, át kell nézni, úgyhogy, de jó, és free, nyilván van prémium verzió, de az alapok free, bőven elég, legalábbis nekem biztos. Úgyhogy ez a része, ez igazából ennyi. A cukrozás előtt érdemes a szemünket is kalibrálni. Ugye a mérőpanelra. Ja, lemértem a refraktométerrel, olyan 5 és feles Brixet mutatott, körülbelül 5 és fél 6 környéke, de inkább 5 és fél. De nem tudtam sajnos megoldani se telefonnal, se a kamerával, hogy abba a kis prizmába bele fotózzak, videózzak, úgyhogy ezt létszi, hidd el, majd a neten a kalkulátort meg megmutatom képernyőfelvétellel. Szóval, cukor, illetve mérleg, belevett nullára, van egy ilyen enyhén csapott kanál, megszokás, mondjuk annyira mégsem, mert 3,5 gram, visszaszórod, de igazából nem lesz tragédia. Tehát egy picit túllövöd, ez is 3-2, 3-3, mindjárt fölmegy, ez is 3 félig. 3, ez bőven jó. Tehát én eddig szoktam a szemem kalibrálni, nyilván nem fogok 40 üvegnél minden egyes üveg előtt. Jó, ez jó, 0,3 grammal több, lófaszt, ennyi elég, 3,2 gram, úgyis liter alapján számolod ki, amit igazából előre nem tudsz, mert azt nem tudod, hogy hiába van a hordón mérce esetleg, hogy hány literig van benne a nafta, nem tudod, mennyi seprő van az alján, amit nem fogsz leengedni, tehát nem 40 üveggel számolok, hanem olyan 36-37-tel, de lehet, hogy csak 34 lesz, lehet, hogy 39 lesz, 3,3 hiddel bőven jó, ez egy arany középút, ez a szénsavasságot befolyásolja, azért felelős, ugye, és egy hét, úgy vettem észre, egy hét ugye a palackozás után szobahőn, utána hűtő, és akkor nem lesz olyan szaladós. Van, hogy benyelek egyet, kettőt, hármat, amit inkább mosogató fölött nyitsz ki, vagyis az összeset ott próbálod kinyitni, vagy ugye szabadba, de van, hogy szaladni kell, de na, ez most benne van. De az egyáltalán nem biztos, hogy cukor miatt volt, úgyhogy én így cukrozok, egyesével, már úgymond palackonként, így bekalibrálod, kész, mehet a palackba. No, cukor. Nem árt némi segítséggel, ha van, gyorsabban halad a munka. Szemre megvan, beleszór. Jöhet a kövé. Így beleraktad mindegyikbe a 3-3-2 vagy 3-3 cukrot. Mehet bele a sörike. A palackozás. Nyitva, levegőt ne felejtsünk el adni neki. Ugye hordóról föl kell posszantani a tetejét. Csapot kinyitni, mindjárt megkapja a levegőt. Ugye szmötyi, ezt ki lett engedve a pohárba. Cukor benne az üvegbe. És ezt szépen fölhúzod neki. És az alját, vagyis az üveg alja ugye benyomja azt a fütyit, ezáltal kinyílik a szelet, és jön a nedű. Ezt feltöltött színültig, közben meg figyelsz, mert elcsúszik. Tehát feltöltöd úgymond színültig, nyilván nem kell kifolyasztani. Így. Mindjárt tele.
Ilyenkor óvatosan köpködni. Hopp, tele van, lehúzod. És a hely, amit elfoglal az üvegbe a pálca, az pontosan annyit vesz el, mint hogyha gyári lenne, megkapod a kívánt mennyiséget. Nem tudom megmutatni, mert a hülye gyári címke eltakarja. Hidd el, jó. Jöhet a kövi. Próbálom nem takarni. Az elején még gyorsan jön. Majd az utolsó 3-4 palack. Vagy 5. Az már kicsit olyan. És sámlit mindenképp rakj el magad alá. Életed elunod. És akkor jöhet rá a kupak. És akkor a kupak. Az ide van készítve, csak nem tudom megoldani a kamerával, hogy az is látszódjon. Itt van a kis tál, benne a kupak. Itt van ilyen cserevíz, abba csak lögybölöd. Ez hál' Istennek mágneses. Lelögyböljük szintén azért, amiért az üveget is elöblítjük. Ne fertőtlenítőszeres legyen. Szintén majd ezen megosztanak a vélemények. Sörike alá. Mondjuk a Dreher-es üveg, ez pont alacsony egy kicsit. Így rá se tudom nyomni. Kicsit messze van. Meg kéne emelje. Ezt kénytelen vagyok lejjebb húzni. Hopp, ez sok. Oda. Így, ne. Nem szelektáltam ki az elején, azért szoktam venni a Sopronist. Nem azért, mert a kedvencem, mert nem a kedvencem, hanem annak a legideálisabb az üvege véleményem szerint. És voilà. Üveg, kupak rajta, teljes mértékben. Szoros, passzos, kész. Na most jöjjön egy Sopron is, ami meg már lehet, hogy nem fog alá beférni. Úgyhogy ezt nem szeretem, hogyha ezt állítgatni kell. Ennyiből is jó, ha eljutsz egy üveghez, mármint választásban. Vagy válasz ki egyfélét, amit gyűjtesz, mert a borsodi megint csak egy más méret. Nem mondom, hogy van két egyforma, de ritka. Még nem is tudom, azt hiszem, a Gösszer, azt hiszem ő is más méret. Staropramen hasonló, mint a Soproni, de a között is van különbség azért. Ennyi végül is a kupakodás, és akkor majd meglátjuk a végeredményt, hogy hány üveggel lesz. A sörike palackba. Még hozzája. Ez csak az egyik, a másikat nem emelem föl, de az tele van. 39. Nem mondom, hogy rekord, mert volt már ilyen, de őszintén szóval nem gondoltam volna, hogy úgymond ilyen sikere lesz itt lent. Főleg, hogy a smoothie-t is átcsapoltam bele a múltkor, ugye a másik videóban. Hát ezért van az alján, de nem mondanám amúgy sokkal többnek, mint ahogy eddig. Nyilván ennek majd még jön itt az eltakarítás, stb. Kisebb dolgokat már elmostam. Úgyhogy ja, faszra lett ez a 39 üveg. Azt még nem vágtam be, ugye a leülepedett, amiből mértük a sörikét, azt illik azért megkóstolni. Nyilván meleg, szénsavmentes, pont mint a jó sör. Úgyhogy de azért már lehet itt rajta érezni, hogy nem egy kőbányai, meg stb. Beszélünk, meg aranyászoknak kőbányai régen nagy kedvenc volt. Tipikus kézmíves, úgyhogy tényleg fasza. Azt hiszem mindent elmondtam végül is, legalábbis nagyon remélem. Üvegezéssel kapcsolatban.
Úgyhogy továbbra is ajánlom, bátorítom mindenkit, aki ki szeretné próbálni. Nem egy nagy basszizdász, ez innentől még mondom durván egy hetet még szobahő, utána megy a hűtőbe, onnantól meg a természetbe. Úgyhogy szétnézek, de ennyi volt. Köszönöm szépen még egyszer, ha megnézted, ha sikerült a sörike, akkor meg jó egészséget hozzá, és további kitartást, hogyha főzésre veszed a teendőt. Sok sikert!